úgy fog tudni regisztrálni a lomtalanításra, hogy fogunk kérni Öntől egy pontos név, cím, telefonszámot, illetve egy vevő azonosítót, amit a számlán talál meg. Telefonon is lehet időpontot foglalni az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft.-nél a házhoz menő lomtalanításra. A társaság február 1-től nyitotta meg a regisztrációt, erre március végéig van lehetőség. A szolgáltatást igénybevevők három időpont közül választhatnak. 2020 óta a házhoz menő lomtalanítást végzi cégünk, ami azt jelenti, hogy előre egyeztetett időpontban adott ingatlanhoz kollégák elmennek, és onnan hozzák el a lomhulladékokat. Február 1-től indult a regisztrációs időszak, ami március 31-ig tart. Tehát azt jelenti, hogy előzetesen, aki szeretné a lomtalanítási szolgáltatást igénybe venni, az akár telefonon, honlapon vagy e-mailen bejelentkezik társaságunknál. Ott a kollégák egy időpontot ajánlanak fel neki, hogy mikor tudja ezt igénybe venni. Az adott időpontban, előzetesen megegyezett időpontban a hulladékszállító kollégák megjelennek nála, és a saját ingatlanjáról, a saját portájáról kihozzák az előre kikészített hulladékokat. Ügyfelünk aláírásával jelzi, hogy elfogadta a szolgáltatást, a lomtalanítást, és akkor így végezzük el a lomtalanítást. Tehát én úgy gondolom, hogy ez egy teljesen szervezett, abszolút úgymond felfordulás és hulladékmentesen igénybe vehető szolgáltatás, amivel mindenki csak nyer. A házhoz menő lomtalanítás során olyan a háztartásban keletkezett hulladékoktól lehet megszabadulni, amelyek a szabványos 120 literes gyűjtőedényben nem férnek el. Benti és kinti bútorokat, gumiabroncsokat vagy elhasznált medencét például elszállít a társaság. Vannak azonban olyan hulladéktípusok, amelyeket nem. Építési bontási hulladék. Hiába rakja az ügyfél téglát, beton törmeléket, cserepet, azt nem fogjuk elhozni. Nem hozunk el elektronikai gépeket, nem hozunk el vegyes hulladékot, tehát amikor olyan, ami a 120 literes edénybe elhozható, és bármilyen furcsa, szelektív hulladékot sem hozunk el, mert ugye arra is megvan a megfelelő járat és a megfelelő megoldás a szelektív hulladékok begyűjtésére, illetve kezelésére. A társaság a házhoz menő lomtalanítást a regisztrációs időszakot követően április elejétől kezdi meg Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyében.